Kedves nézők! Remélem, senkit sem mutatok azzal, amit most mesélek. Gyerekkoromban rengeteg ijeszgettek bennünket, hogy jön a mumus. Sokáig történt ez így, s félelemmel húztuk meg magunkat. Aztán egyszer meguntam. Beszaladtam a konyhába, fölkaptam a legnagyobb kést, és azt mondtam, na most hadd jöjjön az a mumus. Majd én leszámolok vele. Ekkor aztán kitört a nevetés. Mindenki nevetett rajtam. És elmondták, hogy mumus nem létezik. Csak ezzel tartottak félelemben engem. Telt múlt az idő, gondoltam, most már végre leszámoltam a mumussal. De nem. Ugyanis a mumus létezik. Ma is. Tegnap is, tegnap előtt is. Egy darabig azzal ijeszgettek bennünket, hogy ma jön az atomháború. Még bunkereket is készítgettünk otthon. Kútgyűrűket ástunk le, hogy legyen hova elrejtőzni, ha netán atomrobbanás lesz. Persze, nevetséges. Mire oda bejutottunk volna, már senki sem lett volna életben. Aztán vége lett ennek is. Szépen lassan leszámolták az atomfegyvereket, és fellélegezhettünk. Biztosak voltunk benne, hogy most már minden rendben van, már nincs mitől félnénk. De nem így történt, mert jött egy újabb probléma. Itt van a Covid. Ez a mumus. Ma ezzel félemlítenek bennünket. Nem tudom, miért fontos, de ha egy mód van rá, mindig igyekeznek bennünket félelembe tartani, hogy tudjanak manipulálni, hogy tudják azt tenni, amit ők szeretnének. Szépen titokban, még a Covid-ról beszélünk. Olyan dolgok vannak a háttérben, amiről nem is álmodunk. És tudjátok, az a szörnyű ebben, hogy ez a mumus is létezik. Bármikor ránk szabadítják, csak próbáljunk nem szót fogadni. Nem a maszk óv meg bennünket a bajtól, nehogy azt higgyék. Nem, az csak próba, hogy hogyan fogunk viselkedni, és vajon meddig tűrjük ezt az egészet. A Covid az valós betegség, és szörnyű is, ez biztos. De vajon kell-e tőle rettegnünk, félnünk? Tudjuk jó, hogy aki nem egészséges, azon könnyen kifog. Az egészséges emberen semmi sem tud kifogni. Tudjuk jól, hogy a vírusok ott élnek bennünk. Szinte, mint egy részünké váltak. Ugyanúgy a baktériumok is. Ha nem volnának bennünk baktériumok és vírusok, mi sem léteznénk. Aztán így nekünk kell a szervezetünket felkészíteni mindig arra, hogy egyensúlyban lehessen tartani mindazt az élő világot, ami bennünk van. Nem maszkokkal elfedni magunkat, nem, hanem megfelelően táplálkozni, megfelelően enni, inni, mozogni, a legfontosabb, a mozgás. Nagyon sajnálom azokat az embereket, akiket úgy megfélemlítettek, hogy ki sem mernek mozdulni a házból. Még jobban azokat, akik mindenütt vírust látnak, és ahol lehet, amilyen fertőtlenítő szert lehet, azt mind használják. Nem is veszik észre, hogy saját magukat mérgezik. Egyetlen egy dolog lehet igazán jó, a megfelelő táplálkozás, a megfelelő
mozgás, és mondhatom azt is, hogy a lelki állapotunknak kell mindig jónak lenni. Nem véletlen mondták mindig a tornán a tanárok, hogy épp testben, épp lélek. Hogyha a lelkünk sérül, akkor végünk. A lelkünk az, aminek a legegészségesebbnek kell, hogy legyen. És ezt nem könnyű egészségesen tartani egy olyan világban, ahol rettegésben tartanak bennünket. Egy mód van rá, meg kell szabadulnunk a mumustól, mégpedig oly módon, hogy nem veszünk róla tudomást. Óvjuk egymást, természetesen, megfelelő étkezéssel. Azt sem mondom, hogy ne viseljünk maszkot, mert az az ember, akiben ekkora félelem van, és meglát maszk nélkül, rögtön a legnagyobb ellenséget látja bennünk. Mert mi vagyunk azok, akik majd meg fogjuk fertőzni, és tönkretenni. Így hát nem arról van szó, hogy ne viseljetek maszkot, de arról annál inkább, hogy ne rettegjetek, ne féljetek, tegyétek dolgaitokat úgy, ahogy eddig tettétek, és éljetek egészségesen. Ne használjatok 100 féle gyógyszert, mert azt ajánlják. Nem. Szedjünk be vitaminokat, nem is keveset. De ezt együk gyümölcsben, fogyasszuk zöldségben, és egyéb olyan termékben, amiben bőven van. És akkor nem kell félnünk semmitől. Sziasztok!